Sziasztok! Lássuk, hogy mára mit mutatnak a lapok. Ilyen 3 lapot kapunk a mai napra. Meglátjuk, hogy mi ez. A kedvenc kártyámból jött a Kejhek hercege. És még egyet húzunk. Ez pedig a Kardok hercege. Húha! És a harmadik, az pedig a fényűzéssel a Kejhek négyese. Ez alapján, a 3 lap alapján én azt gondolnám tulajdonképpen, hogy ez egy óvaintő lap, 3 lap tulajdonképpen. Arra hívja fel a figyelmet, hogy a Kardok hercegével, és az középen, mint nagyon fontos lap jelenik meg, hogy nézzünk már bele rendesen a dolgokba, ismerjük fel azt, hogy mi az, amit valójában csinálunk, vagy mi az, amit szeretnénk. Főleg így a Kejhek hercegével valamilyen érzelmi nyitásban gondolkodunk, akkor erre utal a Kardok hercege lap, hogy nagyon jó, hogy érzelmileg így meg szeretnénk nyílni, de eszünkkel is gondoljuk át. Mert például, hogyha érzelmeinket követve szeretnénk egy olyan beruházást eszközölni, amire valójában nincs is meg a keretünk, akkor az egy túlzott fényűzésre is utalhat, és ide nagyon jó ilyenkor, hogyha az eszünkkel, a Kardok hercegével ezt így felülbíráljuk, vagy felülvizsgáljuk, hogy tényleg megengedhetem-e ezt magamnak, tényleg szükségem van erre a dologra, vagy csak valaki más miatt akarok, vagy csak hencegni akarok vele, hogy én is meg tudom tenni. Látok néhány olyan dolgot, például, hogy egyikek, vagyis baráti társaságból az egyik család mondjuk elmegy nyaralni, és a másik egyáltalán nem biztos, hogy megengedheti magának, mégis ő is elmegy. Ha megnézem a közétett posztokat, hasonló dolgokat csinálnak, tehát olyan, mint hogyha egyik a másikat leutánozná, és itt gyanítom, hogy egyik esetben legalábbis túlzott fényűzésről van szó, és itt nagyon javalt ilyen esetben például, hogyha a Kardok hercegével a tisztánlátást, azt arra fókuszálunk, és nem csak az érzelmeinket, hogy én is vágyom arra, hogy én megkapjam azt, ami a másik, igen. De ha egyszerűen nekem mások a körülményeim, akkor ezt el kell fogadni. És most különös jelentősége van ennek, hogy tudjuk elfogadni a valóságunkat. Tudjuk elfogadni azt, amit mi az élettől kapunk, és ne akarjuk azt, amit a másikak megkapnak, mert nem tudjuk, hogy hogyan. Nem olyan régen láttam egy videót, pont erről szólt, hogy maga a videó arról szólt, hogy biztos, hogy a másiknak úgy látod, hogy több pénze van, és több mindent megengedhet magának, akkor biztos, hogy az igaz, és úgy is van. És akkor ő is erre hívta fel a figyelmet, hogy hát egyáltalán nem biztos, hogy az van a mögötte. Mert lehet, hogy ők tényleg többet keresnek, de az is lehet, hogy örököltek, de az is lehet, hogy hitelt vettek fel, és abból villognak ennyire, és valójában
a hited törlesztésbe fulladnak bele, de kifelé meg mást mutatnak, vagy éppen eladtak egy ingatlant, és akkor ebből tudnak nagy nyaralásra menni, tehát hogy ezek a lapok most erre hívják fel a figyelmet, hogy ha ésszel átgondolod, és azon kapod magad, hogy az túlzott fényűzés az, amire te most vágysz, és valójában nincs meg mögötte az anyagi háttér, akkor célszerű átgondolni, hogy ez nem veszélyezteti-e a biztonságodat, vagy hogy hogyan tudod pótolni, illetve tényleg szükséged van erre a nagy fényűzésre, nem tudsz-e valami mást helyette meg kitalálni, mint lelki kielégülést a földi dolgok hajszolása helyett, hanem például minőségi eltöltött időt otthon is lehet tölteni, hogyha mondjuk itt maradunk a nyaralásnál, nem kell azért elmenni nagyon-nagyon sok pénzért nyaralni, vagy hát ugye most már nincs annyira szezonja, de utószezonban is lehet menni, szóval, hogy nem biztos, hogy arra van szükség, mert otthon ugyanúgy meg lehet, hogy azt mondjuk, hogy jó, akkor itt most ma nyaralás van, és akkor tehát ezt lehet imitálni, és ettől még érdekes is lehet ez a dolog. Egy kicsit kreatívnak lehet hozzá lenni, és akkor ezt át lehet így alakítani, ezt a dolgot. Vagy ha más fényűzés jön ki, vagy van nálatok, akkor azt is át lehet gondolni, hogy hogyan lehet ezt pótolni a mindennapi dolgainkkal. Hát köszönöm szépen, hogyha itt voltál, megnézted, köszönöm, ha megírod, hogy téged ez hogyan érint, vagy érinte, és köszönöm, ha lájkolsz, ha feliratkozol, ha megosztod a videót is, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!